Ma számomra egy nagyon különleges ételt szeretnék nektek megmutatni, ami a salátaleves. Az én családomban ezt szoktuk enni. Ez fejes salátából, tejből, tejfölből, sóból, borsból, és eredetileg szalonnából, zsírszalonnából készül, de ugye mi nem eszünk disznót, ezért én pulykasonkát szoktam alápirítani. A fejes salátát leveleire szoktam szedni, lepirítjuk a pulykamelsonkát, majd a megtisztított salátát a lábasba rakjuk rá a sonkára, vagy épp a szalonnára, egy nagyon pici vizet alárakunk, és megfonnyasszuk a kis salit. Megfonnyadt a saláta, felöntjük tejjel. És beízesítjük ízlés szerint sóval és borssal. Majd belerakunk egy kis dobozos tejfölt, és szépen elkevergetjük benne. És ilyen lett a végeredmény. És ez volt az én dédimnek a kedvenc étele, úgyhogy gyerekkoromban sokat ettünk ilyet.